Semmi más nem vagy, csak egy hazug, egy csaló, egy megtévesztő. Mindent akarok. Gyerünk, semmi más nem vagy, csak egy hazug, egy csaló, egy megtévesztő. Ó, hazug, csaló, megtévesztő. Nem tudsz elszakadni, nem engedlek vissza. Nem tudok belemenni ebbe, nem tudok semmit a bajuszelméletről, amit csak körülbelül 6-7 hónapja kezdtem hallani. Szóval nem tudok válaszolni erre. Egyetértek veled, ki kell derítenünk, hogy ki készítette azt a fotót. Ez az, amit meg kell tenned, ezt kell elérni. Sajnálom, ha úgy hangzik, mint egy megakadt lemez, de gondolj egy pillanatra. Mennyi abból, amit a tévében látsz, online olvasol, vagy a rádióban hallasz, valós hír? Mennyi ebből csupán valami, amit valaki megpróbál eladni neked? Most gondolj arra, hogy ki fizet ezekért a hirdetésekért. Nagy vállalatok. Biztos. De mi a helyzet a kormánnyal? Tudod, ők is a meggyőzés iparában dolgoznak. Szeretjük azt hinni, hogy túl okosak vagyunk ahhoz, hogy bedőljünk a propagandának. De mi van akkor, ha a propaganda olyan jól van megcsinálva, annyira beépült a mindennapi életünkbe, hogy már fel sem ismerjük? Mi van akkor, ha a hír és a manipuláció közötti határvonal teljesen elmosódott? Ez nem valami őrült összeesküvés elmélet. Arról szól, hogy megértsük, hogyan működik a hatalom. A kormányok mindig is a médiát használták a közvélemény formálására. Így tartják fenn az irányítást. A hírek és a közösségi média korában pedig minden eddiginél könnyebb manipulálni az emberek gondolatait. Honnan tudhatjuk tehát, hogy mi a valóság? Hogyan különböztetjük meg a tényeket a fikciótól? Nehéz, de az első lépés az, hogy felismerd, lehetséges, hogy manipulálnak. Minden információ alapján, amit megosztottam, miért nem kapott rá a média vagy a családbarátai évekkel ezelőtt? Olyan, mintha azt mondták volna nekik, hogy nézzenek félre. Mi a helyzet azokkal a hírességekkel és közéleti személyiségekkel, akik használhatnák a platformjaikat, hogy igazságot követeljenek Tupac számára? Borzasztóan csendesek, ugye? Ez elgondolkodtatja az embert, vajon kitől félnek valójában? Kifidétől, vagy azoktól, akik irányítják a narratívát? Mivel Tupacot sosem, inkább az utóbbi lehetőségnél maradjunk. Ahogy korábban is mondtam, évek óta manipulálnak minket. A hatalmon lévők pontosan értik, hogyan működik az elménk. Tudják, hogyan nyomják meg a megfelelő gombokat, és hogyan érjék el, hogy azt higgyük, amit ők akarnak, hogy elhiggyünk. Elterjesztenek elméleteket arról, hogy Tupacot a kormány, mert valamilyen fenyegetést jelentett, ami miatt a közvélemény félni kezd a kormánytól. Fenyegetésekkel, terrorizmussal, gyilkosságokkal, vagy bármi mással ijesztenek meg minket, majd magukat kínálják fel megoldásként. Találd ki. Működik. A leghatékonyabb eszközük a figyelemelterelés. Szórakoztatnak minket valóságsokkal, celebhírekkel és végtelen sportközvetítésekkel, olyan hírességek halálával, amelyek tele vannak ellentmondásokkal, és végtelen számú, beépített, tartalomkészítőt küldenek a kamerák elé, hogy újra és újra ismételjék a hivatalos narratívát. Az egyik kedvenc trükkjük az ismétlés. Ha elégszer ismételnek valamit, még ha hazugság is, az emberek lassan elkezdik igazságként elfogadni. Így működik a propaganda. Így irányítják a narratívát. Csak menj fel bármelyik népszerű Tupac csatornára, és olvasd el a kommenteket, tele vannak botokkal, vagy olyan rajongókkal, akiknek az elméjét már elvették. Oda szögeznek minket a képernyők elé, hogy az általuk gondosan összeválogatott tartalmat fogyasszuk, így nincs időnk saját magunk gondolkodni vagy megkérdőjelezni a fennálló rendet. Tupac hivatalos halálának története mára már jól ismert, de ha évek óta követed ezt a csatornát, tudnod kell, hogy ennél sokkal több van a háttérben. Több mint 50 videóban rámutattam arra, hogy van okunk azt hinni, hogy Tupac nem halt meg, és hogy valójában egy hírszerzési kreáció volt. Gondolj csak bele, soha nem került elő holttest, az egyetlen bizonyítékunk a hatóságok szava, valamint azoké a hírességbarátoké, akiknek minden okuk megvan arra, hogy hazudjanak. Lehet, hogy őrültségnek hangzik, de egy olyan világban, ahol a média meg van vásárolva és irányítva, azt javaslom, gondolkodj mélyebben. Tupac halála óta könyvekkel, dokumentumfilmekkel és tévés különkiadásokkal bombáznak minket az életéről és azokról az eseményekről, amelyek azon a Las Vegas-i éjszakán történtek. De itt van a lényeg. Sok ezek közül az elbeszélések közül ellentmond egymásnak, különböző tanúk különböző történeteket mesélnek, és a fontos részletek nem állnak össze. Senki sem mondja el az egész történetet. Miért? Egy másik videóban mi voltunk az elsők, akik rámutattak egy lehetetlenségre az állítólagos utolsó Las Vegas-i nap kapcsán. Tupac bajusza. Úgy tűnik, hogy ezt is, mint sok más dolgot, amire rámutattam, a szőnyeg alá söprik. Te készítetted ezt a fotót.
Miért hosszabb ez a bajusz, mint az ugyanazon éjszaka korábban készült fotón? Mondjuk, egyetértesz velem egy dologban. A te fotódon ez a bajusz túlér az alsó ajkán. Helyes ez. Igen, és ezen a fotón egyetértesz azzal, hogy ez a bajusz hosszabb, mint az éjszakai korábbi fotón. Igen. Ez a bajusz nem nőhetett meg ennyit az utolsó 1 órában. Tudod, mit kell tenned, ugye? Tudod, mit kell tenned? Beszélned kell azzal a személlyel, aki a másik képet készítette. Hogyan változhatott meg ennyire néhány óra alatt? Leonard állításait gyanakvással és alapos vizsgálattal fogadták. Maga a fotó semmilyen hiteles bizonyítékot nem tartalmaz arra vonatkozóan, hogy 1996. szeptember 7-én készült volna. Elfogadtuk Leonard kihívását, hogy megtaláljuk azt a másik személyt, aki ezt a fotót készítette. Nos, itt van. A neve Felicia, és azt mondja, oszd meg ezt a képet minden évben Tupac halálának évfordulóján. Ez volt az egyik utolsó képe, amelyet ugyanazon az éjszakán készítettek, amikor Las Vegasban lelőtték, csupán néhány órával korábban. Tehát Leonard később készítette a fotót azon az éjszakán. De a bajusza hosszabb. 2 különböző fotó, 2 különböző bajusz hossz egy éjszaka alatt. Ez nem a nevetséges testkettős elmélet esete, hanem az, hogy különböző napokon forgatnak. Az ugyanazon éjszakán készült korábbi képeken a bajusza nyírt és rövidebb volt. De közvetlenül az állítólagos lövöldözés előtt a bajusza hirtelen hosszabb lett. Ez csak azt jelentheti, hogy egyikük hazudik. Ha Tupac bajusza hosszabb volt, és az összes többi Las Vegas-i fotón rövidebb, akkor nyugodtan kijelenthetjük, hogy Leonard itt hazudik. Figyelembe véve, hogy a lövöldözés soha nem történhetett volna úgy, ahogyan azt állították egy harc éjszakáján Las Vegasban. Leonard, Tupac és Marion Knight szeptember 7-e előtt készítették azt a fotót, és Tupac ott volt a megrendezett harcnál, hogy a CIA eltávolíthassa őt. Továbbra is fenntartom azt az álláspontot, hogy a Tyson mérkőzésről készült néhány felvétel sem azon a napon készült, ahogyan azt állították. Most, hogy 2 tanúval rendelkezünk, nézzük meg, mi lesz Leonard következő kifogása. Nem tudok belemenni ebbe, nem tudok semmit a bajusz elméletről. Gondolj bele, nem lenne minden oka arra, hogy hazudjon. Az utolsó fotót árulja, ezért szüksége van arra, hogy elhidd, amit mond. De valójában Leonard nem készítette az utolsó fotót, úgy vélem, hogy azt Felicia vagy valaki más készítette azon az éjszakán, mielőtt Leonard felszállt a repülőgépre. Ki profitál abból, hogy Tupac ügye nyitva és megoldatlan marad, és ki hasznot húz az összes spekulációból és összeesküvés elméletből. Talán itt az ideje, hogy elkezdjük megkérdőjelezni minden érintett indítékait, az íróktól és filmkészítőktől kezdve a zenei ipar vezetőiig, akik továbbra is hasznot húznak abból, hogy mindenkit megtévesztenek. Az egész éjszaka úgy volt felvéve, mintha egy film lenne. Valójában a Tupacot az MGM-ben ábrázoló videón a kamera folyamatosan rajta marad. A felvételeket Wayne Morris, egy film- és tévéproducer, valamint produkciós menedzser készítette. Néhány ilyen projekt például a Mortal Kombat és a The Tweeners, hogy csak néhányat említsünk. Már tudták, hogy film készül Tupacról, ezért kíváncsi vagyok, vajon Wayne ott volt-e, amikor Tupacot filmezte és jegyzetelt, évekkel a filmes bemutató előtt. Úgy tűnik, hogy így van, mivel Wayne Morris a All Eyes on Emme című Tupac életrajzi filmben is részt vett. Tehát van egy srác, aki éppen a Tupac utolsó fotóját készíti hollywoodi filmes autókon dolgozva, és van egy hollywoodi producer, aki Tupacot filmezi az MGM-ben. Érdekes. Elkezdtem azon tűnődni, hogyan tudják a szereplők követni ugyanazt a forgatókönyvet. Talán azért, mert az utolsó fotó szeptember 7-e előtt készült. Lehet, hogy az eseményeket már jóval az éjszaka előtt próbálták és gyakorolták. Ne felejtsd el, hogy a How Do You Want It X-rated változatában Tupac ugyanazokat a ruhákat viselte, mint szeptember 7-én. Ha pontosan akkor állítod meg, akkor láthatod, hogy a bajusza nagyjából ugyanakkora hosszúságú, mint Leonard utolsó fotóján. Nem úgy, mint a Vegas-i kép. Én inkább arra hajlok, hogy az egész tervet a zenei videó forgatása körül alakították ki. Be fogják ismerni.
Soha nincs pénz az igazság elmondásában. Olyan, mintha az igazságot szándékosan elhomályosították volna. Mindent megjátszottak, hogy tovább építsék ezt a grandiózus illúziót, hogy végleg elbúcsúztassák a karaktert és drámai befejezéssel zárják le a történetet. Egy létrehozott rapper, aki betöltötte a célját. Egy gyors megjegyzés az MGM felvételeivel kapcsolatban. Furcsának találom, hogy Tupac sétál, miközben mindenki úgy viselkedik, mintha ő nem lenne ott. Ez ellentmond a mérkőzés felvételeinek, ahol úgy tűnik, hogy az egész MGM követi őt. Most úgy tűnik, hogy senkit sem érdekel, de ez egy másik téma. Mióta elindítottam a Tupac Hoax csatornát, számos megválaszolatlan kérdéssel maradtunk. Ki állt a hamis gyilkosság mögött, ki írta a forgatókönyvet, hogyan tudják a rajongók teljesen figyelmen kívül hagyni Tupac hírszerzési kreációra utaló jeleit, és miért volt annyira elérhetetlen az igazság? És talán számomra a legérdekesebb kérdés, hogyan tudják a magukat igazságkeresőknek nevező emberek leleplezni a kormányt, de valahogy mégis hagyják, hogy olyan emberek, mint Tupac és Malcolm X, megtévesszék őket, és azt higgyék róluk, hogy ők természetes és a rendszer ellenállói voltak. Hogyan nem látják, hogy Tupac nem az volt, akinek hitték? Mi vagyunk azok a kevesek, akik felismerjük, hogy az a személyiség, akit mindannyian csodáltunk, egy gondosan megalkotott állarc volt. Ha új vagy itt, gondoljunk bele, Tupac a kezdetektől fogva egy nyers, szűretlen üzenettel robbant be a köztudatba, ami milliókhoz eljutott. A szövegei olyan módon szóltak az élet küzdelmeiről és valóságáról, ami hitelesnek tűnt. De vajon ez az üzenet valódi volt? Vagy egy gondosan megtervezett narratíva volt, amelyet egy bizonyos közönség megnyerésére alakítottak ki, és amely célja a megtévesztés és manipuláció volt? Hogy a figyelmünket bizonyos kérdésekre irányítsák, miközben másokat figyelmen kívül hagyunk. Tupac élete a botrányok, letartóztatások és nyilvános viták forgatagában telt. Élete olyan drámai volt, mint a zenéje, egy terv volt arra, hogy a középpontban tartsa és megőrizze a hatását. Miközben eltereli a figyelmünket a valódi problémákról. Sokkal fontosabb, de kevésbé szenzációhajhász. Ne feledkezzünk meg Tupac rendszer ellenes üzeneteiről. Forradalminak tűntek. Jobbra. De mi van, ha csak üres szavak voltak, amelyek célja a tömegek megnyugtatása volt, miközben a valódi bábmesterek húzták a szálakat? Szavai erőteljesnek hangzottak, de végül sehova sem vezettek. Még mindig kapok olyan kommenteket, hogy de miért menne a CIA ilyen messzire? Mit nyerhetnének ezzel a bonyolult megtévesztéssel? A válasz a kontrollban rejlik. Kontrollálni a narratívát, a kultúrát és az emberek gondolkodását. Olyan figura létrehozásával, mint Tupac, képesek voltak befolyásolni egy generációt, formálni a kulturális narratívákat, és eltéríteni a közvéleményt a valódi szándékaikról. Minden dal, minden interjú, minden nyilvános megjelenés egy darabja volt a rejtvénynek. Tupac életének minden jelentős eseményét felnagyították és szenzációsították. Ez mind része volt a shownak. Ez folyamatosan beszédtémát adott és elterelte a figyelmünket. Ahogyan Drake és Kendrick fiktív konfliktusa is. Az igazság az, hogy lehet, soha nem fogjuk megtudni a CIA teljes mértékű érintettségét. De jól sejtjük. A megtévesztés hálója túl bonyolult és túl jól megtervezett. Egy dolog világos. Tupac története sokkal összetettebb, mint ahogyan azt elhittük. Ez egy olyan történet, amely kihívást jelent a valóság megértésével kapcsolatban. Tehát legközelebb, amikor hallgatod a zenéjét vagy nézed az interjúit, vedd le a Tupac pólót és bandanát. Távolítsd el a rajongást, takard el a Tupac tetoválásodat, és nézz a felszín mögé. Ne fogadj el semmit azonnal, mert az igazság gyakran hazugságok és megtévesztés rétegei alatt rejtőzik. Egy olyan világban, ahol bármit meg lehet hamisítani, gyakran az igazságot a legnehezebb megtalálni. Ez egy olyan utazás, amely megköveteli, hogy mélyebbre ássunk és többet kérdezzünk. Nem tudom a szerepem, de hagyom, hogy éljenek az utamon.
Szeretet. Minden egyszerű és világos. Csak azért élek, hogy egy életen át szolgáljak a testvéreimmel. Exkluzív, amikor elmondom, hány testvérem áll mellettem. Soha nem úgy, hogy nem, de mégis tudod, hogy én vagyok az, aki mindig a csapat mellett áll. De írnál nekem egy naplót. És elhiggyem. És így te. Arra utaltam, hogy az öltözködésed egy bizonyos típusú. És így elhiggyem. Hű maradok a játékhoz. Ez a haveroknak szól, maradj hű a pénzedért. Csak így tudom elhozni neked.